Sziasztok! Mivel az előbb kimaradt a rövid pálca sor, véletlenül a horgolóiskolából, ezért megmutatom most. Tehát föltekertük a fonalat, áthurkoljuk, megnézem, hogy jó, ide be, és csinálunk egy 10 láncszemes láncszem sort. Jó, tehát megmutatom még egyszer, ha valaki pont ezt a videót nézné, egy keresztültést csinálunk itt beakasztjuk a fonalat, közben mozgatjuk a kezünket, segítünk azon, hogy így át tudjon jönni. Jó, megmutatom még egyszer, tehát föltekertük a fonalat, rátekerjük az ujjunkra, képezünk egy ilyen keresztet, ide be, áthúzzuk be ide ebbe a karikába, tehát így beakasztjuk, és ezt ide be a karikába lehúzzuk az ujjunkról. Jó, ezt persze sokféleképpen lehet csinálni, az egészen kezdőknek így mutatom, mert én így tanultam. Most jön a láncszem, mert most még csak egy csomót képeztünk, egy ilyen kis, beakasztom a fonalat, megfordítom a horgolótűt, hogy át tudjam húzni majd a szálon, és áthúzom. Ezt itt tartom erősen. Beakasztom a fonalat, fordítok egyet a horgolótűn, hogy lefelé álljon, hogy át tudjam húzni a szemen. 2. Beakasztjuk, áthúzzuk itt, akkor lehet közelebb menni és megfogni, beakasztjuk, lefordítjuk, és áthúzzuk, beakasztjuk, lefordítjuk, áthúzzuk, beakasztjuk, lefordítjuk a horgolótűt, hogy oda bemenjen ebbe a kis ficakba, ott tartunk, hogy 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, ha már ilyen ügyesek vagyunk és gyorsak vagyunk. És akkor utána most rövid pálcát fogok mutatni, annak van egy magassága. A magasságát azt mindig egy láncszemmel megoldjuk, vagy 2-vel, attól függ, hogy milyen öltést csinálunk. Én ezt meg szoktam fogni, kicsit nagyítok most, meg szoktam fogni a fonalat, és a második láncszembe fogunk ölteni. Ide. Áthúzzuk a fonalat, tehát még egyszer beledugjuk a horgolótűt, beakasztjuk a fonalat, áthúzzuk, ilyenkor megfogjuk itt közel, mert ezt el fogom engedni, és megint beakasztjuk a fonalat, és áthúzzuk. Elkészült egy rövid pálca. Én megfogom itt a fonalat, megkeressük a következő láncszemet, beakasztjuk a fonalat, áthúzzuk, megfogom itt a tövénél, beakasztom a fonalat, kell ez az ellentartás, és áthúzzuk. Már van 2. Megfogom itt, megkeressük a következő szemet, átdugjuk, beakasztjuk a fonalat, áthúzzuk, megfogjuk itt, és így. Megfogjuk, következő láncszembe át, beakasztjuk a fonalat, áthúzzuk, megint megfogjuk itt alatta, könnyebb, ha van egy ellentartás. Megfogjuk a fonalat, láncszembe bedugjuk, áthúzzuk. Most csinálhatnám így is, de kezdőknek szerintem jobb, ha tartják itt szépen, és áthúzzuk. Megint megfogom a fonalat. Később már ezeket elhagyja az ember, áthúzzuk, de az elején még segítség, amikor tudjuk, hogy merre kell húzni még, meg nem akar oda menni a fonal, meg a horgolótű, ahová mi szeretnénk. Tehát megfogjuk itt, bele a szembe, áthúzzuk, és átteszem az ujjamat, megfogom, és áthurkolom.
áthúzom, áthúzom, következő szem, áthúzzuk, utolsó szem, áthúzzuk. Elérkeztünk a sor végére. Ahhoz, hogyha most még egy rövid pálca sort csináljunk, ahhoz kell egy láncszem magasítás. Megfordulunk, és most ebbe az első lukba, ami egyébként fölülről ugye ezek a láncszem soronat néz ki, tehát az első lukba beleöltünk, és áthúzzuk. Ez olyan, mint itt most több lenne, de nem, ez így jó. Megyünk a másodikba, ugyanígy. Idő után ezek a lukak ugye most már nem fordul át ez a láncszem, tehát könnyebben megtaláljuk, hogy hova kell bökni a tűt. Na, Cicuka be akar jönni a szobába, kizártam véletlenül. Jó, tehát ez már most két sorunk van, két darab rövid pálca sorunk van. És ezt így haladunk oda-vissza. A kezdőknek ajánlom, hogy egy ilyen 20 szemes csináljanak, vagy 10 szemes, de legalább egy 4-5 sort, míg begyakorolják ezt a zöldést. A többit pedig már a többi videóban is látszik, de igen. Hát kellemes horgolást akkor mindenki. De nem folytatom. Bocsánat. Most csinálunk egy fél pálcát, vagy hamis pálcát. Fél pálca, vagy hamis pálca. Mivel az sem magas, itt is csak egy láncszemet emelünk. Az egy kicsit másképp néz ki. Csinálunk egy ráhajtást. Megfogjuk. És itt az első lukba bedugjuk. És most 3 szemünk lett a rövid pálcával ellentétben, amikor csak 2 volt, és ezt a 3-at horgoljuk le egyszerre. Ez egy kicsit magasabb öltés lesz, és egy kicsit másképp, mint a sima rövid pálca. Tehát megint egy ráhajtás, és egyszer áthúzzuk. Ráhajtás, áthúzzuk a fonalat, és egyszerre ráhajtás, áthúzzuk a fonalat, egyszerre ráhajtás. Na, mutatom még egyszer lassan, már lassabb baj, ha látjátok, hogy gyorsan is lehet ezt csinálni, tehát ráhajtás, bedugom a lukba, áthúzom, és a 3-on egyszerre. Jó? Tehát még egyszer. Így. Jó, ráhajtás elmaradt. Ez ott lett volna sima rövid pálca. Így. Ja. Láthatjátok, már nem tudom mennyire látszik, hogy ez egy kicsit már mintha magasabb sor lenne. Most csinálok 2 láncszem emelést, mert most megmutatom mindjárt ide, hogy lássatok a különbségeket, az egy ráhajtásos pálcát is. Jó, tehát egy ráhajtás, ez az első luk, 2-n húzom át, és így 2-n. Egy ráhajtás, itt a láncszem sor alatti lukba bökök, és így. Egy ráhajtás, áthúzom, első 2-n, második 2-n. Egy ráhajtás, áthúzom, első 2-n, második 2-n. Érdekes, mert ugye a magyar azt mondja, hogy egy ráhajtásos pálca, az angol pedig azt mondja, hogy double crochet, tehát, hogy dupla. Miért is? Mert kétszerre húzom át, ugye? Áthúzom, egyszerre, kétszerre. Egy ráhajtás, egyszer, kétszer. Egy ráhajtás,
egy ráhajtás. Na. Jó. Most olyan, mintha kimaradt volna egy szem. Igen, itt lett egy luk, nem jó helyre bögtem. Tehát először jönünk ide. Kolabér egy kicsit így el van ferdülve, ez most nekem. 2, és úgy az utolsóba. Na. Az utolsóba. 1, 2. Most megmutatom a 2 ráhajtásos pálcát, tehát most ehhez már 3 láncszemet fogunk sorremelést használni. Van, aki a duplánál is 3-at használ, kinek hogy melyik a szimpatikus, nekem az túl sok szokott lenni. A 2 ráhajtásos pálcát úgy csináljuk, hogy 1, 2 ráhajtás, ide belebökjük az elsőbe, és ugyanúgy 2-esével 3 fokozat alatt 1, 2 és 3. Ezért hívja egyébként az angol treble crochet-nak, mi 2 ráhajtásos mondunk, az angolok pedig azt mondják, hogy kb. 3-szorra húzzuk át, tehát 1, 2 ráhajtás, áthúzzuk, egyszer, kétszer és 3-szorra horgoljuk le. 1, 2 ráhajtás, megfogjuk, itt áthúzzuk, első 2, második, harmadik. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, hoppá, nem csináltam csak egy ráhajtást. 1, 2, látjátok, hogy ez egy ilyen lazább szerkezetű valami, mert ugye itt még sűrűbb, itt már lazább egy kicsit, mert ugye olyan hosszúak a szemek. Ezt lehet használni is arra, hogyha valamit szeretnénk, hogy lazább legyen. Most megmutatom még a 3 egyráhajtásos pálca egyszerre befejezve, tehát 1, 2, itt csinálok egy láncszemet, hogy itt kihagyok egy szemet, hogy jobban érvényesüljön a minta. Nem, most ezt mutatom, mert jó, 3 egyszerre befejezett szemet, tehát azt mondja, hogy ez 3 különböző szembe öltünk. Egy ráhajtás, és nem fejezem be. Megint csinálok egy ráhajtást. Első 2-t áthurkolom, nem fejezem be, megint egy ráhajtás, és az első 2-t áthúztam, majd utána egyszerre lehorgolom. És akkor egy ilyen kis virágszíromszerű lesz. Megint csinálunk egy láncszemet, csak hogy ne menjen nagyon össze a minta. Itt kihagyunk egy szemet, pontosan ezért, mert csináltunk egy láncszemet, és akkor most megint áthúzom ezen, áthúzom a következő szemen, és áthúzom a harmadik szemen is, tehát 3 különböző szembe öltöttem, és a végén egyszerre lehúzom. Akkor egy ilyen kis, minket egy kis virágszírom olyan lesz belőle. Szerintem ide 2 láncszem szükséges ahhoz, hogy ez így jó legyen. Egyet kihagyunk, ide csináljuk meg a harmadikat, egyszer, de nem tudjuk, mert nincs annyi szem. 2-szer, akkor ez most egy ilyen kis kicsike lett. Jó? Hát igen, azt látjuk, hogy ez a mintához, ez most én egy esetlegesen kitaláltam valamit, és ez így nem jó, de megmutattam ezt is, hogy milyen, amikor egyszerre fejezzük be.
Jó, hát akkor kellemes horgolás mindenkinek. Az első videón látszik a többi is. Sziasztok!